Halljátok, élet! A francba! Kidőlt a fal! Hé, szeplős, hé! Élsz még? Szóljál már! A bomba. A fenébe légnyomást kaptál! Ficsúrvacsot hívnak, szóljál már! Adj egy cigit. Kidőlt a fal! Legalább egy csikket, na. De nem érted? A fal! Állj fel és kopjunk le innét! Miért? Mert itt lőnek ránk! Mezitláb nem megyek, kényes a lábam. Fordulj fel! Többiek? Mind meghaltak, az egész rohadt banda. Az ebédlők összedőltek, a hálók leégtek. Ebből sem lesz már újra állami javító intézet. Ott a cipője! Engem nem vetetsz meg? Megismerem, ezzel szokott rúgni. De hogy ez milyen nagy lábon ért, hát csónakázok benne. Gyere már, te marha! Nekem te nem parancsolgatsz. Ha itt maradsz, elkapnak. Kikapnál, ha egyszer meghaltak, te mondtad az előtt. Na, én meglépek, ha már megmaradtam. Hát francba, ez mozgom. A cipő az enyém! Na majd mindjárt megruglak. Hosszúkám, mondd már meg ennek a szemétládának, hogy ez így nem igazság. A cipőt én loptam a tetőről, amikor megmúltál. Szeplőskény, gyere csak! Mit csinálsz? Fázom. A morva életbe. Szerzősök itt nem káromkodhatnak. Az utolsó stavban. Nem érződik rajta. Apukám, az eleje a legjobb, akkor édes a dohány. Csajom is, és maglival, ha megdob. Nincs is nő. Itt nem tudnánk. Volt egy csaj, az mindenkivel elment, De csak téged szeretett. még csak bajba keverik az ember. Tudok róla eleget, vastag, passzol már nekem. Ó, passzol gyorsan, és úgy is elég. Érzem, létezem, érzem, hogy jól van egy jó cigiért. Miért az életem, élve vagy voltam, míg a tüdőm. Míg élvezem, ó, minden jól van, a csikket azért. Na, add nekem. Egy trafik volt az első nagyon után. Várj csak rá. Nem az egy. Felnyomtuk, de másnapra már tudták. Be is maradt a költségkép. Néha mikor végképp szar az élet, csak szívas tapot s kibírod. A papidat, ha ráfölcsön a véred, ne nyúlja majd a haverod. Aztán passzol már nekem, ó, passzol gyorsan, és úgy is elég. Érzem, hogy létezem, érzem, hogy jól van egy jó cigiért. Kiér az életem, élve vagy voltam, míg a tüdőm. Mindig élvezem, ó, minden jól van, a csikket azért. Na, add nekem. Asszukám, hova a bánatba megyünk? Ki a városból? Én nem megyek vidékre, az elsom az. Ja, fanú nincs élet, se dohány. Kussoltok! Hétekörök! Gyere ide! Mit akarsz tőle? Mi? Hát a sapkáját. Mi van? Tán nem érted? Hagyjad, süket néma. Mit csinálsz itt? Élet. Hagyjuk a fenébe. Most minek ezt hosszú? Ha itt marad, kinyírják. Ő dolga. Én hosszú vagyok, érted? És téged hogy hívnak? Kupsi. Hát ilyen név nincsen. Kupsinak hívta. Kicsodák ők miképp? Meghaltak. Menj haza, érted? Kotródj haza szépen! Nem utánam! Haza! Nem értesz magyarul? Haza! Beléd van zugva, pedig én szebb vagyok. Mit akarsz? Vigyázz át, hogy elneveszünk közben. Haza. Út közben. Csak azt ne képzeld, hogy az apád lettem. Mellettem gyere Kuksi, soha nem mögöttem.
Megnézem oda le. Hívbergetnél megfagynak. Ez jobb, mint az a kibaltázott javítóintézet. Itt tudnénk dekkolni, amíg vége nem lesz. Minek? Mindennek, Pipikém, abszolút mindennek. Nem megyünk innen is üres kézzel, ha innen is le kell farcolni. Na gyerünk, betartanunk, hogy cuccolunk. Van valami? Van. Hol? Az asztal alatt. Bonjour, monsieur. Úr! Ez itt nem bábszínház. Miért elég? Ugyasok lelépni. Maradni. Nem pofázz bele, Pipikém. Ha nincs itt hosszú, én vagyok akkor. Ti meg kifelé onnan, kik vagytok, hol vagytok, miért vagytok? Fázni, enni, éhes. Jaj, hogy oda ne rohanjak. Jó lát? Szepátok, monsieur, az nem az öné kérem. Nézd a kis professzor. Az nekem húgomé. Kinyomjam a szemedet. Ne tessék bántsa őt. Na ezek meg morvák. Nem morvák, francia. Bírnád mi? Hottentottak. Apátok, anyátok, he? Nem értik. Szüleitek gazdagok? Hol vannak? Sehol. Olyan nincs, hogy sehol. Valahol mindenki a nagyok. Gyerünk pofázni, indlatok. Lakik még valaki a házban? Senki, mi is úgy másztunk be. Én ezt tud magyarul. Én nem ezekkel vagyok, ezekkel útközben. A pincábrakon másztunk be. Na, motozd meg őket. Mindent felszabáltak. 2 napja nem ettünk. Mi meg 3 napja, mióta megszöktünk a javítóból. Igen, javítósok vagyunk, úgy vigyázz, Pipikém. Hagyd őket dologra. Visszaadná szememet, kérem. Mit akarsz látni? Olvasás, szolgálaim. Hé, Ficsú, ennél könyvek is vannak, vigyük azokat is. Mindig is szerettem volna szürködni. Na, milyen vagyok? Na, arról ne is rám. Ficsúra könyvekkel mi legyen? Üzeldem. Könyvet nem szabad égetni. Ki mondta? Nagyapa. Nagyapa, nagyon okos. Hol van az a nagyapa, nem? Akkor sem szabad könyvet. Ficsúr, nézd! Egy baba! Add nekem, fiúnak nem baba. Ficsúr, szólj rá! Na, nekem ebből elegem van. Nem fogom miattatot feldobni a talpam. Hová mész? Haza, Pipikém, érted? Ficsúr bácsi, haza. Morva életbe. Most mit csináljunk? Majd a hosszú megmondja. Hosszú, hol vagy? Hiába nyikorogsz, hosszú is lelépett, itt lett itt hagyva. Az nem lehet. Már miért ne lehetne? Én Mit akarsz? félni. Nem szabad. Mit nem szabad? Á, beszari banda. Maga nem fél, kérem. Hogy én, egy Cary Grant, soha, Pipikém. Csak is a művészet tud rajtunk segíteni.
énekeljen nekünk valami szépet. Mama, még egy kis feladó. Ez volt, múzik. Tűnjetek a francba innen! Tűnjetek el ti! Te szemét a kisebbel kezdesz? Gyere verekedjünk, férfi a férfival! A győztes marad, a vesztes úgy a francba! Jó, nem én vagyok itt a góriás, Svanc verekedjen! Hajrá, hajrá! Melyik az? Nyírt ki, Svanc, nyírt ki! Ha hozzám érsz, megöllek! Nem baj, valamikor úgyis meg kell halni. Beszélsz, megöllek! Hosszú, egy ember! Egyedül, valami biciklin, kutya a csúszlikat. Hagyd, nem kell ide csúszni! Pögyi kuksi, mint a múltkor, nyomás! Mit bámultok, felszívódni? Hékoszosok, nem takarodtok? Fiú, meghalt, bácsi, segít! Tűnés innen és sietett. Segít, bácsi, segít! Nem takarodtok? Meghalt! Azt már rászoktam, hogy az élők közúton vannak, de hogy még a halottak is. Kaja! Só, a morva életben só! Égesse ki a beledet! Ez a benzin! Fulladj bele! Gyerekek, könyörgöm, akasszuk fel! Hülye! Szemét, Róger, az ilyet ki kell nyírni. Tessék, ha annyira akarod. Nyírt ki! Elvágni a torkát. Mire vársz? Van késed. Menjünk inkább inni. Én kinyírom. Igen? És aztán? Tovább megyünk. Hova? Mi között hozzá? Na és honnan? Sehonnan. Ha együtt megyünk, talán oda fogunk érni. Anya ég, anya szól, hogy hova megy az út, nem akarok eltévedni. Föld, anya ég, anya szám meg a gyerekedet óv, mikor kapok végre enni. Már csak elér, hogy eleget tegyél, őr a cipőt, hogy meleg az a fű, és egy színak az a, hogy szívembe takar, ami kell. S ha megvan, még lesz fel.
Haza akarok menni. Majd holnap. Mikor lesz holnap? Valamikor muszáj neki lenni. Akkor jó. Ha muszáj, akkor biztos lesz. Te még ébren vagy? Mit akarsz? Aludnod kellene. És neked? Az más. Miért volna más? Mert más. Egy nőnél más. Még megvan a késem. Mit bámulsz? Hogy hívnak? Már mondtam, suhancnak. De azelőtt. Nincs azelőtt. Na de mégis. Nem mindegy? Semmi sem mindegy. Nekem te nem esély, nem vagyok már gyerek. Tudom, amikor verekedsz. A szádat, azt fogd be. Ismertem egy Évát. Nem úgy, csak azért mondom, hogy beszélgessünk. Én gyűlölök beszélgetni. Most mi bajod van? Én nem akarok neked semmi rosszat. Na ezt már ismerem, ők is ezzel kezdték. De hát én csak... Gyűlöllek, érted? Gyűlöllek titeket!
Lánytenger felcsap az égre, nem lesz most már soha vége. Vízben, sárban, tűzben, lelében, pincében bújni, remegni, túlélni, szülni, temetni, napról napra, földre térdepelni. Elhullik mind, aki gyenge, nem számít már kegyelemre, bújni, félni, fázni egyre, legalább a reményünk lenne, házat, földet dúlnak egyre, nincs már semmi, és csak véletlen, hogy élünk még. Tolvajtól senki se véd meg, felgyújtott otthonok égnek, mindenütt csak ellenség, mindenki ellenség. Sírásunk felcsap az égre, nem lesz most már soha vége, bújni, félni, fázni egyre, legalább a reményünk benne, házat, földet dúlnak egyre, elpusztult minden, és csak véletlen, hogy nem haltunk meg még. Mi történik itt, ember? Úgy mondják, gyerekek voltak. Aki ilyen elvetlenül igazságra képes, az nem gyerek, hanem gazember. Jól mondja. Úgy van! Engem tegnap előtt az úton kiraboltak. Nekem meg ellopták a tyúkjaimat. Ne féljen, megfizetnek érte. De hisz ez a Vince, visszagyűjti Vince. Ha nem vagy a városban? Igen, én vagyok. 2 éve elmentem, hogy az ügyet szolgáljam, de most visszajöttem, hogy a falumon segítsek. Hoztam valamit nektek. A főhadnagyúr ajándékot hozott velőket. Tessék, jó mindenki. Minek ez? Megszervezem nektek a polgárőrséget. Itt nem lesz több rablás, nem lesz több fosztogatás. Puskával, éhes kölykök ellen? Megetetjük őket, hogy örökre jól lakjanak. Kenyérkel azoknak nem volt. Krumpli, én hoztó elegettek. Krumpli, ennivaló. Itt valami nem frankó. Mi az, hogy nem frankó? Elmondok, spanyolul. Nagyon jó kis krumpli. Valaki itt hagyta. Mi lett nekünk, mi? Na tűnés innen! Melyik az ötlete a főhadnagyúrnak? Ez se nyafog többet. Mi legyen vele? Zabálják meg a legyek. Elébük kerülünk a dobnál, hiába futnak utánam emberek. Várj, rosszul nem megy, még itt lehetnek. Golyót akarsz? Neked adom a cipőm, csak nem egy rosszul halott. Ismerte valaki? Egy hete jön velünk csak. Idegen. Miért Istenem vagy idegen? Mi? Szóljál már, te nem idegen vagy? Téged is lelőhettek volna. De nem engem lőttek le. A domb alá mentek, arra, meg arra. Most mit csináljunk hosszú? Most miért? Miért pont így mondja meg? Mi? Ki vagyok én? Senki. Én csak el akarok innen menni. Jól van, fölmegyünk a dombra. Hát ez meg, mi van ezzel? Semmi. Ő már nem fél többet. De hát mi van vele? Gyere onnan, hagyjad. Van ott fent egy kastély. Szét van lőve. Mindegy, ha lehet benne lakni. Mit akarsz ezzel hosszú? Ez már nem tud lakni. Tudsz imádkozni? Hogy mi? Imádkozni. Ima. Mi atyám? Vagy meg